Jó estét! Szeretettel köszöntelek! Good evening, I greet you all well. Ez már a harmadik alkalom, hogy MALTE Nelles a Nelles Institut Transylvania meghívottja. MALTE Nelles is now for the third time the guest of the Nelles Institute in Transylvania. Ő a Németország Nelles Institut alapítója és társvezetője. He is the founder and co-leader of the Nelles Institute in Germany. És ez az itteni mai alkalom azért egy elég nagy meglepetés számomra is. And this event today is a great surprise to me too. Mivel hogy a tavaly, amikor kértem időpontot idénre, nem tudott adni. Because last year, when I was asking MALTE for a date, he wasn't able to provide one. De Budapesten olyan jól érezte magát, az volt a második alkalom. But he had such a great time in Budapest, which was actually the second time there. The second time he was guest, tehát második alkalommal volt a vendégünk, hogy mégis talált egy alkalmat. That he could find a niche a day. Ez az alkalom az ortodox húsvétra esett. This occasion, of course, overlaps with the Orthodox Easter. És ezért arra gondoltam, hogy németül lesz, magyar tolmácsolással, hogy a magyarok számára lesz akkor Erdélyben hozzáférhető, akik eljönnek Magyarországon. And that's why I thought that it would be in German with Hungarian interpreting, so that the Hungarians would have it available, even the Hungarians from over in Hungary. De amikor ezt elmondtam egy román csoportban, akkor kitört a lázadás. But when I said all these in a Romanian group, a great rebellion burst out. És azt mondták, hogy legyen angolul, hogy bármelyik szeretnék jönni, és tudjunk eljönni. And they said, do it in English so that we can attend as well. Ezért lett most ez az alkalom így, hogy MALTE angolul fog beszélni, és Simon Judit a tolmácson. So that this occasion MALTE will deliver in English and I myself, Judit Simon, will be the interpreter. Okay. Köszönöm szépen MALTE. Köszönöm. Thank you and thank you MALTE. Thank you very much. Thank all of you for attending this lecture at this beautiful evening over here. Köszönöm szépen, és köszönöm mindannyiuknak, hogy eljöttek ezen a gyönyörű estén erre az előadásra. Especially for the ones who skip Eastern holidays. Köszönöm főleg azoknak, akik egy kicsit kimaradtak, vagy kihagyták a húsvéti készülődéseket. I will save you from your families. Néhányukat megmentettem a családtól, a családi körből. It was right. I wanted to come here, to be honest. Hogy őszinte legyek, akartam ide eljönni. Yeah, I had such a great time. The last time I was here in January, and I wanted to experience how it is in springtime over here. Legutóbb januárban olyan szuper jól sikerült az itt létem, hogy azt mondtam, hogy tavasszal is visszajövök. So, tonight I want to give a short, more spontaneous speech, so I didn't provide some intellectual lecture on love and pain in modern relationships. Tehát ma este egy spontán előadást szeretnék tartani, nem készültem semmilyen előadással, semmilyen értelmiségi, intellektuál előadással. Spontán előadást szeretnék, Szeretet és fájdalom a modern kapcsolatokban címmel. And in the second part of my talk, I want to use it to introduce the model for couple relationships I developed around 10 years ago. És az előadásom második részében szeretném bemutatni a párkapcsolati modellemet, amelyet én hoztam létre körülbelül 10 évvel ezelőtt. Once I worked with this model in China. Adott pillanatban Kínában dolgoztam ezzel a modellel. And I just found something out I wasn't conscious about before. És rájöttem valamire, aminek nem voltam azelőtt tudatában.
I found out that this model and the way I'm working with relationship issues, it applies to modern couples and yeah. Rájöttem, hogy ez a modell, illetve az, ahogyan én a párkapcsolatokat közelítettem meg, az érvényes a modern párkapcsolatokra is. Because in my Chinese workshop, I had a young couple sitting there. A kínai műhelyemben ott ült egy fiatal pár. So maybe between 25 and 30. Valahol 25 és 30 éves között voltak. And I looked at them. And I looked at them and I had the feeling, what are you doing here? És úgy néztem őket, és azon gondolkoztam, hogy mit keresnek ezek itt? What are you doing with each other at all? És mihez kezdenek egymással egyáltalán? Because they were so innocent, sitting there as just if someone had sit them there and yeah. Olyan ártatlanoknak néztek ki, mintha valaki csak úgy egyszerűen odaültette volna őket. And then they told me, yeah, we are married for half a year. És aztán azt mondták, hogy fél éve házasodtunk össze. And then I asked him, how did you meet each other? So what did connect you? This or that? És akkor megkérdeztem őket, hogy hogyan találkoztak, és mik voltak a kapcsolódási pontok. And of course, then they told me, it was just our families. They just set this up, and we respect them. So we said, yes, I'm going to marry him. I'm going to marry her. Azt mondták, hogy hát ez nagyon egyszerűen ment, mert a család volt az, aki elrendezte a házasságot. Azt mondták, hogy itt vagytok egymásnak, és mi, mivel tiszteljük a családunkat, a szüleinket, azt mondtuk, hogy oké, én férjhez megyek hozzá, ő pedig feleségül vesz engem. That made my life as a therapist very difficult. És ez nagyon megnehezítette az életemet, mint terapeuta. Because I had a huge problem, it was, in the beginning it was more unconsciously a huge problem for me in my position. Mert nekem annak előtte én ezt hatalmas problémaként éltem meg. Because it became very clear. I could not tell her, yeah, but you wanted him, you decided to be with him. Mert egyszerűen nem tudtam mondani a nőnek, a lánynak, hogy igen, de őt akartad, úgy döntöttél, hogy hozzámész feleségül. Or I could not tell him, yeah, you got to know her, you know where this train was heading, in which direction, so if you're now in trouble with this or that. És a pasinak sem mondhattam a férnek, ugye, hogy hát ismerted az előttről, és láttad előre, vagy láthattad előre, hogy merre haladnak a dolgok. And so these young people, they faced a very difficult issue. Ez a fiatal pár nagyon nehéz helyzetben volt. To be in a couple relationship which was arranged in the traditional way, and it wasn't just arranged in China in the traditional way like this. Egy olyan párkapcsolatban találták magukat, ezek ketten, amelyet ugye hagyományos módon hoztak létre, hagyományos módon rendeztek el. And on the same way, they were just people like us with the same wishes, same ideas, same inner things and outer things they were struggling with. Ugyanakkor pedig ugyanolyan emberek voltak, mint mi, azokkal a külső-belső érzésekkel, érzelmekkel, vívódásokkal, mint mi mindannyian. It was difficult. Nehéz volt, bonyolult. Being psychologically modern means pszichológiai modellnek lenni azt jelenti, that the causes for your decisions are more or less your decisions. Hogy a döntéseket többé-kevésbé saját megfontolásból, saját okok alapján hozzuk meg. At least this is our self-description, that we decide on our own. Legalábbis mi így gondoljuk magunkról, így írnánk le saját magunkat, hogy a saját sorsunknak vagyunk az urai. Tehát magunk döntünk magunk felől, magunkról.
when it comes to couple relationships, this changes many things. Amikor viszont párkapcsolatról van szó, ez nagyon sok mindenben megváltozik. Couple relationships in the traditional world were not based on love, on erotic attraction, or if you have the feeling your spouse has a good character, for example. A hagyományos világban a párkapcsolat az nem vonzerőre, nem erotikus vonzerőre, illetve what was the third? Or a good character. Vagy nem arra gondolnak, hogy a másiknak ugye jó a személyisége. A couple relationship was an official institution. Párkapcsolat az nem volt egy hivatalos intézmény. And being a husband or a wife have been in the first that means these have been offices. So, yeah. Férnek lenni, illetve feleségnek lenni, az egy feladat volt, egy hivatás. And if you were married to someone you like or you didn't like, és hogyha olyan valakivel házasodtál össze, aki tetszett, akit kedveltél, vagy akit nem kedveltél, was a matter of luck. Az egyszerűen szerencse kérdése volt. It still is sometimes today. Mai napig az néha, ugye? Yeah. But it was not any basis for a marriage at all. But it was not any base for a marriage at all. De mindez ugye nem képezte a házasság alapját, egyáltalán nem. Also, in old times, people knew the feeling of romantic love. A régmúlt időkben az emberek megtapasztalták a romantikus szerelemnek az érzelmét, az érzetét. We can go back to the old Romans, for example, Cicero, you know, like, oh, no, Ovid, sorry, not Cicero, Ovid. Visszamehetünk a rómaiakhoz, Cicero, Ovidiushoz például. Yeah. You know, they know this feeling, they knew this feeling. Mert ők ismerték ezt az érzést. But they also knew this feeling, it is so sensitive. De azt is tudták, hogy ez az érzés, ez az érzelem, ez annyira érzékeny. It's absolutely not solid at all. Egyáltalán nem egy szolid valami. It visits you. Yeah. Eljön hozzánk, meglátogat bennünket. Then it leaves you. És aztán otthagy bennünket. Visit someone else. Elmegy valaki máshoz. Are you crazy to base an institution like a couple relationship, which is like the most important human institution from a historical perspective, on such a feeling you can never be sure of where it's heading? Mert ki lenne olyan bolond, hogy egy olyan fontos intézményt, mint a párkapcsolat, valami olyasmire építsen föl, mint az emberi lélek, ami annyira mulandó, annyira esendő, annyira tünékeny. They were right to be skeptical, I think. I'm sorry. És sajnálattal mondom, hogy nagyon igazuk volt, amikor szkeptikusak voltak. And it's very interesting when you look, for example, when some higher families had a marriage, like in the Middle Ages. Középkorban például, amikor egy jól pozícionált családban valakik házasságot kötöttek. All the reasons why it was arranged were political or economically motivated. Akkor ugye valamennyi ok, ami miatt a házasságot megkötötték, az vagy politikai volt, vagy gazdasági. But when they had the wedding, of course, some medieval singer comes and he sings some very
cheesy love songs, yeah. De a lagzira ugye eljöttek a zenészek, amelyek ilyen nagyon szívhez szóló szerelmi dalokat énekeltek. So it was arranged, but just like in the higher classes, it was arranged like a huge stage play. Tehát minden színpadra volt megrendezve, az akkori házasságok színpadra voltak megrendezve. Kirakat házasságok voltak, mondanánk magyarul. But it was very clear, love is a story you tell, but it's not the reality you base your life on. A lényeg az, hogy a szerelem egy olyan történet, amelyet elmondunk, amelyről mesélünk, de nem egy olyan valami, amire az életünket alapozzuk. A lot of things have changed since then. Azonban azóta nagyon sok minden megváltozott. Because nowadays, if your mother or your father tells you, don't marry that man, or if you marry this woman, I'm not your father anymore. Mert hogyha manapság apa vagy anya azt mondja, hogy ne menj férjhez X-hez vagy Y-hoz, vagy ha mégis megteszed, akkor többé nem vagyok az apád, kitagadlak, stb. I share a family secret with you. És most egy családi titkot fogok veletek megosztani. My grandparents, the parents of my mother, when my mother met my father, a nagyszüleim, anyai nagyszüleim, amikor anyukám megismerte apukámat, they told her, if you go with this man, you destroy our family. Akkor azt mondták neki, hogy ha ezt a férfit követed, akkor szétdúlod a családunkat. What did she do? You can see it. És persze az, hogy anyukám mit csinált, arra itt vagyok én. In his historical situation where our culture tells us történelmi helyzetben, ahol a kultúránk azt diktálja nekünk, you must listen to your inner voice and you have to decide. Akkor hallgatni kell arra a belső hangra, és meg kell hozni a döntést. That's the noble way. Ez a nemes módja a dolgoknak. Because to be honest, you will see when we have a workshop, many people over here, and that's very, very human. Mert majd a workshopon látni fogják, hogy nagyon sokan itt, akik nagyon-nagyon humánusak, still take a lot of decisions because someone tells them, I think you should do this or that. Még mindig nagyon sok esetben azért döntenek úgy, ahogy döntenek, mert valaki azt mondja nekik, hogy így vagy úgy kell csinálni. But usually we don't dare to tell. De mi általában nem merészeljük ezt kimondani, elmondani. If we get a little bit more spicy over here. Csak akkor, hogyha egy kicsit úgy felforrosodnak a dolgok itt. This also is applied in our discourses about sexuality. Ugyanez megjelenik a szexualitásról való diskurzusban is. We always need, so if we get intimate with someone, hogyha valakivel intim kapcsolatba kerülünk, it's very important that before we say, I want to, I have a clear yes, I want to be intimate with you. Nagyon fontos az, hogy előtte már tudjuk, hogy igen, én ezt akarom, szeretnék XLY-nal intim kapcsolatba kerülni, közel kerülni hozzá. I'm not doing this just for you because I can feel okay. És nem csak azért, mert úgy érzem, hogy na, jól van, hát akkor rendben, legyen. If someone says, oh, I did it for him or I did it for her, and while I was doing it, I was feeling it's okay, so I'm also into it. Persze sokan mondják azt, hogy érted csináltam, vagy XY-nét csináltam, és aztán amikor már benne voltam, hát akkor nem is volt olyan nagyon rossz, sőt oké volt. You begin to slaughter the holy value of taking decision just on your own and nothing else. És ezzel kezdjük el lemészárolni az önrendelkezésünket, tehát azt a jogot, hogy saját magunk hozzuk meg a döntéseinket. When we talk about love in relationships, amikor
szeretetről, szerelemről és párkapcsolatról beszélünk, a huge problem with this life philosophy I was just portraying develops. ez az életfilozófia, amelyről éppen beszéltem, amelyet éppen leírtam, az tovább fejlődik. Because we cannot decide about how or who or when not we love. Mert nem tudjuk eldönteni, hogy kit, mikor, miért és hol szeretünk. The same is true for sexual desire. És ugyanez érvényes a szexuális vágyra is. It would be so nice if you just have a button and you just push it and say, okay, come on, you just we have play and just go with it, and so it's wonderful. Jó lenne, hogyha gombnyomásra működnének a dolgok, minden csodálatos lenne. Modern people are like people who are educated in a modern culture. A modern emberek, vagyis azok, akik a modern kultúrában nevelődnek, are very identified with the idea of the idea I decide. Nagyban azonosultak azzal, hogy ők döntenek, ők azok, akik meghozzák a döntéseiket. But when it comes to love, things are different. De amikor szerelemre kerül a sor, imagine you're single. Akkor hát csak képzeljük el, hogy egyedülállóak vagyunk. You know, and like I'm talking about women, you're out with your girlfriends. És most a hölgyekről beszélek, a lányokról, hogy ugye kint vagyunk valahol a barátnőkkel. With your female friends, yeah. And someone says, I know this man and he would be perfect for you. És valaki azt mondja, hogy én ismerem ezt a pasit itt, és tökéletes lenne neked. And you got introduced to him. És bemutatnak neki. And he looks quite good. És egészen jól néz ki. And you talk to him and he's nice. És beszélgettek, és teljesen oké. And your friend is standing there looking at you and saying, what do you think? És a barátok ott vannak, és ott szurkolnak, és mondják, hogy na, hát tovább. I don't know. És te ott állsz, és arra gondolsz, hogy hát tudom is én. We love. Most mondjam úgy, hogy szerelmes vagyunk a szerelembe. Because it is nothing we can decide on. It is nothing we have in our hands. Mert ez olyan valami, amiről nem tudunk dönteni. Ez nem olyan valami, ami a tudatunkban van. A kezünkben van, nem kézzel fogható. It is a happening which happens to us. Ez egy olyan happening, egy olyan történés, amely pontosan nekünk, a mi életünkben történik. But it's not something we can make, and it's not something we can control. De nem olyan valami, amelyet mi tudunk létrehozni, és nem olyan valami, amit mi tudunk ellenőrizni. It's just this why the subject of love is beside the subject of murder one of the themes you find in TV every night. És ezért van az, hogy a szeretet, pontosabban a szerelem, mint téma, ott van a gyilkosság téma mellett. Ezt látjuk minden este a tévében, a filmekben. When it comes to love, I'm a little bit old school. Amikor szeretetről, illetve szerelemről van szó, akkor én eléggé old school vagyok, régi vágású, ómódi. I tend to prefer the old, for example, the ideas of the old Greeks in the antique world about love more than some of the modern concepts. Az antik görög szerelem híve vagyok, és nem a modern szerelemé. In this old world, love was a godness. A régi világban a szeretet, a szerelem, istenség volt. God. Yeah, okay. Istennő volt, goddess. Okay. When you fall in love, amikor szerelmes leszel, it's not you who did this. You're just
I mean, they really believed in the gods. You're just a poor human being, so yeah. Akkor ezt nem te akartad. Tulajdonképpen csak alávetetted magad az istenségeknek, az istenek akaratának. It was Aphrodite. Afrodite volt az, aki ezt dirigálta. And she comes to visit you. És eljön hozzád, meglátogat téged. And she does with you what she wants to do with you. És azt csinálja veled, amit akar. And all of you, we know how crazy and also how silly we can become when Aphrodite visits us. És tudjuk, hogy milyen eszementek, milyen bugyuták leszünk akkor, amikor Afrodite meglátogat bennünket. Yeah, you have like old powerful politicians who have everything and were working their whole life to be in that position. Lehetsz te erős politikus, ott valahol a legmagasabb polcon, egész életedben azért dolgoztál, hogy oda följuss. And then they might risk everything just for a little affair with a younger woman, for example. És mindent kockára tennél csak azért, hogy afférod lehessen egy fiatalabb nővel. Who decides? Ki dönti ezt el? Yeah. This is one aspect we have to keep in mind when we talk about love in modernity. Ez egy olyan aspektus, amelyről nem szabad megfeledkeznünk akkor, amikor a modern korban élő szerelemről beszélünk. With the other, I go a little bit closer towards the couple relationships. És hogy egy kicsit közelebb kerüljek a párkapcsolathoz. There's an interesting historical trend which happens like in Western Europe. It happens maybe in the 17th, 18th century. Egy érdekes történelmi irányzat, ami Nyugat-Európában volt honos valahol a 17-18. században. This trend goes like this. És ez az irányzat kb. Így néz ki. Less and less people read the Bible. Egyre kevesebben olvasták a Bibliát. And the less the Bible was read by people, és minél kevésbé volt olvasott a Biblia, the more a new genre of literature came up. Annál inkább jelent meg egy újfajta irodalom, irodalmi irányzat. And that was love literature. És ez volt a szerelmi irodalom. And this trend is very interesting. És ez az irányzat, ez nagyon érdekes. Because you can see that with the course of history, mert ugye látjuk, hogy a történelemben, a történelem folyamán, the more the people lost faith in being loved by God and being God's beloved children. Ahogy az emberek elkezdték elveszíteni azt a tudatot, hogy ők Isten szeretett gyermekei, the more they were looking for these feelings of being loved and loving in the material world and in your nowadays lifetime, not just after your life. Annál inkább kezdték keresni, hogy szeressenek, hogy szeretve legyenek a tárgyi világban és a jelen életben, nem egy halál utáni életben. And over the centuries, és a századok folyamán, love relationships became more important and more important and more important. A szerelmi kapcsolatok egyre fontosabbak lettek. There's a couple therapist, an American couple therapist, her name is Esther Perel. Esther Perel, aki amerikai párkapcsolati specialista. And she gave a good example of what we are doing with our relationships nowadays. Aki nagyon jó példát adott arra, hogy mit teszünk, mit csinálunk mi a párkapcsolatunkkal. Because the problem is when we meet someone and we become a couple with someone.
Mert manapság, amikor valakivel találkozunk, és valakivel párkapcsolatot létesítünk, soon you will be in a very difficult situation. Akkor hamarosan nehéz helyzetbe kerülünk. Because I would say, okay, we are a couple, please give me safety. I really need it, and so I put all my trust in you, please. Mert azt mondjuk, hogy ugye most már párkapcsolatban vagyok, és akkor szeretnék biztonságban lenni, és te vagy az, illetve a másik az, aki ezt a biztonságot kellene, hogy biztosítsa. But why are you so boring? Always the same all the time. És akkor a kérdés, de miért vagy olyan unalmas? Egyfolytában unalmas Why vagy. don't you have interesting ideas? Why don't you inspire me? Miért nincsenek zseniális ötleteid? Miért nem inspirálsz? I want you to be my best friend. Én azt akarom, hogy te a legjobb barátom legyél. But please also be my erotic counterpart. De légy az erotikus párom is. Of course, you're my soulmate. Természetesen te vagy a lelkitársam. But please don't let me change the diapers of our baby. De kérlek szépen már ne én cseréljem minden gyereknek a pelenkáját egyfolytában. There are so many things, you know, coming together and being pushed in this institution of couple relationships nowadays. Rengeteg dolgot zsúfolunk ma be ezekbe a párkapcsolatokba. It's absolutely unrealistic what we expect of it. Teljesen elrugaszkodott a valóságtól, a földről az, amit ma elvárunk. And from a spiritual perspective, spirituális perspektívából nézve, the more we lost the hope of salvation after our life, minél inkább elveszítjük azt a hitet, hogy majd halálunk után megváltanak bennünket, the more we look for it nowadays. Annál jobban keressük ezt a megváltást a mindennapjainkban. And there is no other institution in our life where we really look for salvation instead of couple relationships. És életünkben gyakorlatilag nincs semmilyen olyan intézmény, amely ezt a megváltást számunkra meghozná. Csak a párkapcsolat. Most people who are looking for a partner, when they are a little bit older, it's different because they have a little bit more experiences. But nagyon gyakran az emberek csak partnert keresnek, természetesen ahogy telik az idő, egyre több a tapasztalatunk. Usually you don't look for a nice human being, you're looking for the one and only. Nem egy zseniális, szenzációs, vagány embert keresünk, hanem a nagy őt, az egyetlent. And our biology, it helps us to have this kind of projection. És a biológiai struktúránk is nagyban elősegíti ezt a fajta látást. And then maybe you find the right one. És akkor lehet, hogy megtaláljuk a nagy őt. We better end the story at this point and not go on. Legjobb lenne, ha itt most kitennénk a pontot, és nem folytatnánk. For me, as someone who's living in a long year couple relationship and also who's working with people who are living in long year relationships. Számomra, aki párkapcsolatban élek, és nagyon sok éve párkapcsolati tanácsadással foglalkozom. This is the point where the real story starts. Ez az a pont, amikor a valódi történet elkezdődik. As long as we see the love as a very nice feeling. Mindaddig, amíg úgy véljük, hogy a szeretet, a szerelem az egy nagyon szép érzelem. Our love stays very superficial. A szerelmünk az nagyon felületi, nagyon sekélyes marad. Love begins, from my perspective, when its other dark sibling comes into the game as well, and its name is pain.
Szerintem a valódi szerelem, a valódi érzelem az akkor kezdődik el, akkor indul el, mint folyamat, amikor a testvérpárja is megjelenik, és ez a fájdalom. Yes, you are the one, but why do you have to be like this? Igen, te vagy az igazi, de miért kell neked ilyennek lenned? I had a different order I gave to the universe. Én az univerzumtól valami mást rendeltem. Once I made like a kind of bonbon, like a little joke of it. Adott pillanatban próbáltam viccet csinálni ebből. And it goes like this. És körülbelül így hangzott. It must be love when I get to know you and I still want to be together with you. Szerelem az akkor van, amikor megismerlek, és még mindig veled akarok maradni. You see, I'm a very romantic guy, you know. Láthatjátok, mennyire romantikus alkat vagyok. But to be honest, I'm very romantic in a human way. De, hogy őszinte legyek, én nagyon romantikus vagyok, viszont egyfajta humánus módon vagyok romantikus. Emberi módon. Because this is a love for humans. It is a love which is based on earth and not just floats in somewhere in the sky, and we're just. Yeah. Mert a szerelem az olyan valami, ami eléggé, mondjam azt, hogy földhöz ragadt, és nem ott a felhőkben él. Sometimes when I give workshops and there is like an older couple, for example, who are together for 30 years. A párkapcsolati műhelyeimre néha eljönnek olyan párok, akik 30 éve vannak együtt. And when they come up front, és amikor kijönnek, you can feel that everyone is becoming quiet. Akkor a csend az érezhetővé válik. Because we all have an inner feeling and a respect for what it means to stick to your love for so many years. Mert mindannyian ráérzünk arra, illetve tiszteljük azt, amit a 30 év együttlét jelent. Where you really got to know your partner. Mert ahhoz tényleg jól kell ismerned a másikat, a partneredet. Love cannot come without pain. A szerelem az sosem él fájdalom nélkül. Szeretet. It's a very childish idea to just say, okay, I want love, but please stay away with all the other stuff. Eléggé infantilis azt mondanunk, hogy csak szeretetet, szerelmet akarok, és a többi, a fájdalom és a többi az ne jöjjön. And if we sense at this already begins from the beginning. És mindez már a legelején elkezdődik. If you fall in love, there is this picture of Amor's arrow. Mert akkor, amikor az ember szerelmes lesz, akkor mindannyiunkban él egy képe ennek a szerelemnek. Ugye Ámornak a nyilacskája az megüt bennünket. These metaphors are very, very intelligent, much more intelligent than our modern science sometimes. És ezek a metaforák, ezek nagyon intelligensek, néha sokkal intelligensebbek, mint a modern tudományok. Because when the arrow of love hits you in your heart, mert amikor a szerelem nyila az megüti a szívünket, you become hurt. Akkor sérülünk. For example, it means you are not free at all anymore. Mert ez jelentheti azt is, hogy elveszítjük a szabadságunkat. You're not. Elveszítjük. And I'll give you another example from my work where that was that might be quite telling for this.
És még egy példát, amit a saját munkámból hozok, és amely eléggé sokat mondó lehet. There was a woman in one workshop in one of the maybe the most famous Institut for Humanistic Psychotherapy we have in Germany. Eljött egy nő, mondhatnám a legmodernebb intézményünkbe, Németországba, amely pszichoterápiával foglalkozik. And she was... Onnan jött. Jaj, onnan jött, oké, bocsánat. And she was working there. Tehát ő ott dolgozott. And she attended my workshop. És eljött a műhelyemre. And she had the problem that she was together with a man. Everybody told her, you should not be together with this guy. Együtt volt egy pasival, együtt élt, és mindenki azt mondta neki, hogy nem kellene vele élnie. He had like a book full of all the bad psychological diagnoses, what is narcissistic, borderline, whatever, all the things you throw around sometimes when you don't like someone. Ezt nem biztosan megértettem. Sorry. I'm not sure that I got this one. It was like that he had like he was like carrying. This is a metaphor, yeah. He was like carrying a book with so many psychological diagnoses like narcissistic personality disorder, borderline, manic, bipolar, whatever. Tehát úgy tűnt, mintha ennek a pasinak csak negatív diagnózisai lettek volna, mániákus, bipoláris, mindenféle nyavajája. But the problem was, he must have been, I didn't meet him, Gigi was just telling about him, and he must have been a very charismatic, interesting man. Én nem találkoztam vele, csak annyit tudtam róla, amennyit a hölgy mesélt, de én szerintem egy nagyon érdekes, karizmatikus ember lehetett. And this woman, because she was working at this institute, she told me, I have worked with them, you know, all the most famous psychotherapists in Europe and also from America and... És ez a hölgy, mivel ebben az intézményben dolgozott, elmondta nekem, hogy a leghíresebb pszichoterapeutákkal dolgoztam Európából, Amerikából. And of course they all worked with her traumas, with her childhood traumas, while she gets lost in some relationship like this. És mindenki a gyerekkori traumáira vezette vissza azt a tényt, hogy így ebben a párkapcsolatban teljesen elvesztődött. It was my first workshop there and I was very young, but somehow I tried to be honest when I was talking to her. Az első workshopon volt, nagyon fiatal voltam, és hát megpróbáltam őszinte lenni akkor, amikor vele beszélgettem. And I said, okay, I respect all this wise old men and women who you consulted and who tried so hard to work with you. Én azt mondtam neki, hogy én tisztelek minden ilyen hatalmasságot, akihez ő elment, és akik megpróbálták a problémáit megoldani. But when I look into your eyes, I see something which seems very simple to me and very clear. De amikor önre nézek, mondta a hölgynek, amikor belenézek a szemébe, akkor én egy olyan valamit látok, ami számomra nagyon nyilvánvaló, nagyon tiszta. You love this man. Szereti ezt a férfit. And then she looked at me and said, yes. Rám nézett és azt mondta, hogy igen, persze. And then, so we just let it be like this, and then on the next day she said, that was such an enlightenment for me. I mean, it was... Másnap azt mondta, hogy olyan rémálom volt az egész. And it was clear, on the other hand, that did not mean that she could have a relationship with him, because when it comes to relationship, it was clear she gets lost. Yeah. You said enlightenment, huh? Enlightenment? Yes. Nightmare. Yeah. I got it, nightmare, Not sorry. enlightenment, I'm sorry, no. Jó, megvilágosodott, oké. But that's a good mistake, so I like this is very Freudian. I guess that the classics are laughing now. That's a classic one. Of course, that does not mean that you can, for example, love does not mean
that you can have a relationship with the person you love. A szerelem az nem jelenti azt, hogy kapcsolatban lehetünk, vagy kapcsolatunk lehet azzal a személlyel, párkapcsolatban élhetünk, akit szeretünk. I just see I talk sometimes, so I just try to get my road back to this model. I also wanted to introduce to you today shortly. Néha csak úgy elvisz a saját mondani valóm, vissza szeretnék térni ehhez a modellhez. When a couple relationship is based on love, amikor egy párkapcsolat szereteten alapszik, it becomes personal. akkor személyessé válik. That means you cannot hide behind an institution or behind an office like husband or wife and fixed jobs and fixed roles you serve. Ami azt jelenti, hogy nem tudunk elbújni olyan szerepek mögé, olyan intézmények mögé, mint a házasság intézménye, a férji státus vagy a feleségi státusnak az intézménye. But you get into the situation where you stand there very naked just by yourself. Olyan helyzetbe kerülünk, ahol csupaszon, meztelenül állunk, egymagunk, egyedül. And when it becomes personal, this model I developed like between like maybe 12 years ago becomes like és amikor így állunk, amikor minden személyes lesz, akkor ez a modell, amelyet kb. 12 évvel ezelőtt dolgoztam ki, serves as a way to sense the most important powers which rule modern couple relationships. Akkor ugye azonosítottam a legfontosabb elemeit annak, ami egy modern párkapcsolatot vezet vagy irányít. We have a woman and a man, but it can also be a man and a man or a woman and a woman, so the same, everything I'm saying now also can be applied to homosexual relationships. Tehát ide azt írtuk, hogy woman-man, vagyis nő-férfi, de lehet nő-nő, férfi-férfi, vagy bármi, ami belefér a homoszexuális kapcsolat kategóriába. And if he starts a relationship with her, és hogyha a férfi párkapcsolatot kezdeményez egy nővel, if you want or not, something you bring a lot with you. Akarva akaratlanul nagyon sok mindent beleviszünk ebbe a párkapcsolatba. And there are two different psychological powers in our life. Két nagyon különböző pszichológiai erő létezik az életünkben, who start to work in an autonomous way when we getting into relationships. És ezek autonóm módon kezdenek el működni abban a pillanatban, amikor elindul egy párkapcsolat. The first thing which is below is the power of history. Az, ami alól látunk, az a történelemnek a hatóereje. Everybody who's sitting here has a life history and a family history. Mindenki, aki itt ül ebben a teremben, mindenkinek van egy élettörténete és egy családi élettörténete. And there is one very simple truth you carry from your life history. És egy nagyon egyszerű igazságot hordozunk a családtörténetünkből, az élettörténetünkből. You are today what you have become. Azok vagyunk ma, amivé váltunk. And of course, if you get to know someone new, you say,
I would like to show you this part of me and my history, but let's hide the other stuff down there, you know, in the basement maybe. Amikor valaki újat ismerünk meg, akkor azt mondjuk, hogy megmutatjuk neki ezt, meg ezt az életünkből, magunkból, és egy részét azt megpróbáljuk így elrekkenteni. But remember, when we are together in relationship, we tend to get to know each other. De ne feledkezzünk meg arról, hogy amikor együtt vagyunk ketten egy párkapcsolatban, akkor általában elkezdjük megismerni egymást. So, if two become a couple, that means that there are also two very different individual life histories begin to interact. Mikor létrejön egy párkapcsolat, akkor két teljesen különböző egyéni élettörténet kezd el együttműködni. Give you a very simple example. Egy nagyon egyszerű példa. Just think about something where a lot of couples struggle about. Gondoljunk valami olyanra, amivel nagyon sok párkapcsolatban megküzdenek. You go home and your wife or your husband or your girlfriend or your boyfriend let like the whole flat the whole flat is enlightened. Every light is switched on everywhere. Hazamegyünk, hazaérünk, és akkor a párunk, a feleségünk, a férjünk, a barátunk, a barátnőnk, stb. Az összes villanyégőt fölkapcsolja a házban. And every heater is turned on. És minden fűtőtest maximálisan dübög. And it's so nice to have warm feet, but it's also very nice to have fresh air, so every window is also open. És nagyon jó az, hogy meleg fogad otthon, sok-sok fény fogad, és minden ablak nyitva van ugyanakkor, mert a friss levegő is kell. And you come in and say, your first feeling is, what the fuck? Ezt elmondom magyarul. Why do you hurt me like this again? I told you before. Hazaérünk, és így megállunk, és körülnézzük, és azt kérdezzük, hogy mi a fasz. And the other one. Miért kell így ezt csinálni, mikor annyiszor your partner's on the couch, and of course he or she expected to be like this. Say, oh, fuck. You know, it's less. És akkor a másik az ott van a heverőn, vagy az ágyon, és mintha várna mindenre, és azt mondja, hogy tessék már megint. So many beautiful relationships got divorced about issues like this. Olyan sok gyönyörű párkapcsolat megy szét, kerül válásra ezekért a helyzetekért. And very often on the surface it's like an ideological conflict. És általában a felszínen valamilyen ideológiai konfliktus látunk. But then you look deeper and you sense that, for example, one of the persons comes from a very poor family. You always have to take care about everything. If you switch the light on, that was already special. De hogyha mélyebbre tekintünk, akkor rájövünk, hogy a partnerek közül az egyik nagyon szegény családból jön, olyan családból, ahol mindenre figyelni kellett, mindennel spórolni kellett. And the other one, I cannot say comes from a rich family, because rich people are saving their light very well. Quite often. A másikról nem mondhatom el azt, hogy gazdag családból jött, mert általában a gazdagok azok nagyon körültekintően megnézik az életüket. But comes from a family where you just let things go, you know. De mondhatom azt, hogy a másik egy olyan családból jön, ahol úgy mentére hagyták a dolgokat. And both are connected, are bound to where they come from, and most of the time we don't reflect where we come from. És mindketten kötődnek ahhoz, ahonnan jöttek. Nagyon gyakran ez nem is tudatos. And we knock our heads about these issues, which don't have anything at all to do with these two innocent persons who just are lovers, you know. És pontosan ezek miatt kerülünk oda, hogy boxolunk egymással, két ártatlan ember, aki nem szeretne más, csak megismerni a másikat. So, this, I will talk about this later, this is like the psychological force of the past, which works in every one of us. Ez a múltnak a
pszichológiai hatóereje, amely mindannyiunkban működik. In many psychotherapeutic perspectives, this is the whole philosophy. That's already it. Pszichoterápiás perspektívából nézve ebben van a filozófia lényege. Körülbelül ennyi az egész, erre redukálódik. He has a problem. Neki van egy problémája. What did your mother did wrong to you? Yeah, És akkor föltesszük a kérdést, mi az, amit anyukád elszúrt veled, vagy nálad? It would be so nice if that would be the whole truth. És nagyon jó lenne, hogyha csak ennyiről lenne szó, és itt megtalálnánk az igazságot. But human life, and especially human inner life, is so much more complex than our very simple theories about it. De az emberi élet, az emberi lelki élet, az sokkal komplexebb, mint nagyon gyakran azok az elméletek, amelyek róla szólnak. So I at least try to make it a little bit more complex, and I still have a very simple theory in the end. Szeretném ezt egy kicsit tovább bonyolítani, úgy, hogy a végén egy egyszerű elméletet kapjunk. The counterpart of the past, the counterpart of the psychological power of the past is the psychological power of the future. A múltnak a pszichológiai hatóereje másik oldalán a jövőnek a pszichológiai hatóereje áll. I cannot see into the future. Nem láthatunk bele a jövőbe. I'm also not a fan about when people are pretending they could. És azokat sem nagyon kedvelem, akik azt mondják, hogy ez a képességük megvan, hogy jövőbe látnak. Because you might do it, and tomorrow, the bus and the road, and we're not talking about what might happen with you. Mert azt mondjuk, hogy tudjuk, hogy mi történik majd a jövőben, aztán holnap nem mondjam azt, hogy előbb villamos. The real future is open. A valódi jövő az nyitott. But there is something in us which longs into our personal future. De van valami bennünk, amely vágyakozik a mi személyes jövőnk iránt. And this belongs to every living being. És ez minden élőlénynek a jellemzője. If you have a seed of a tree, hogyha látunk egy fát, egy palántát, in this seed you have the whole idea of what this tree wants to become and must become is enclosed in this seed. Ebben meglátjuk mindazt, amivé a fa válni fog, válni akar. And you realize this especially when it comes to love and meeting your partner. És erre legfőképpen akkor jövünk rá, amikor megismerjük a partnerünket, illetve találkozunk a szerelemmel. You get to know someone. Valakit megismerünk. And you look into the eyes of someone. Belenézünk valakinek a szemébe. And maybe you have the feeling, oh, with this person, with this woman or with this man, I will become, it's not fixed, yeah, you don't have a concept, but I will become like this. I will become like this, for example. Yeah. Tehát belenézünk valakinek a szemébe, és akkor megszületik bennünk az az érzés, hogy ilyen leszek, ilyen fogok lenni. Sometimes you feel that, not sometimes, we need other persons to become ourselves. Néha, és nem csak néha úgy érezzük, hogy másokra is szükségünk van ahhoz, hogy önmagunká váljunk. There's this old novel, there is one person in history, like a fictional person, who really had all the chances to become himself. A világirodalomban egyetlen szereplő van, akinek megvolt az a lehetősége, hogy önmaga legyen. And that was Robinson Crusoe. És ez volt Robinson Crusoe. No one disturbed him to be himself. Senki nem zavarta meg abban, hogy önmagává váljék.
wait until we start with the workshop. All of us, we are disturbed by others in our individuation process. Mert amint a workshopokon is láttuk, mindannyiunkat megzavarnak a többiek abban, hogy önmagunk legyünk. And by no one more than instead of the woman or the man we live with. És nem kevésbé az a férfi vagy az a nő zavar meg abban, akivel éppen élünk. But Robinson Crusoe just became a human being again when Freitag came to his island. De Robinson Crusoe ismét emberi lett, akkor, amikor péntek csatlakozott hozzá a szigeten. So when we are talking about the dimension of potential, which means like a power which is inside of you and which is not just fueled by the past, but which is evolving into the future. Amikor erről a potenciálról beszélünk, amely bennünk van, és amely a múltban gyökerezik, de amely a jövő felé fejlődik, it's very clear to develop this, we need someone else. Nagyon nyilvánvaló, hogy ahhoz, hogy ezt a potenciált kiteljesítsük, szükségünk van valaki másra. And there are some bad truths which are involved with this. És nagyon balsikerű, rossz igazságok is kapcsolódnak ehhez. If you meet the right man or woman for you, hogyha megtaláljuk a megfelelő férfit vagy nőt, aki jó nekünk, no, you will not be yourself. You will not remain who you are and how you are. Akkor nem maradunk önmagunk, illetve nem maradunk azok, akik vagyunk. You will change. Meg fogunk változni. Maybe you will change a little bit in the direction like she wants you to change. Lehet, hogy egy kicsit olyan irányba változunk, amilyen irányba a másik szeretné. But maybe you're also successful and are going into the opposite direction, even if you could become like she wants to, but you say, no, that's not possible. De lehet, hogy egyszerűen azt mondod, hogy igen, lehetnék olyan is, amilyennek ő szeretne, de miért? Az nem akarom, nem lehetséges. And with these very simple examples, you can already feel in a physical way which kind of powers are, starting to work in you. It's not just always massage. Sometimes it's punches. Sometimes it's just massage. Ezek a nagyon egyszerű példák mutatnak rá arra, hogy hogyan változunk, és nem mindig ilyen sima, masszázsszerűen hatnak ezek az erők, néha jól szájon vágnak, adnak egy taslit. It's very simple to talk about growth in couple relationship. Nagyon egyszerű növekedésről beszélni a párkapcsolatokban. And it's very painful to experience growth. De nagyon fájdalmas ezt a növekedést, ezt a fejlődést megtapasztalnunk. There's so much romantical bullshit talking about these things, to be honest, yeah? Annyi romantikus szóbeszéd, lifi lófasz van ezekben a történetekben, hogy így mondjam a bullshitot. I also know therapists who destroy their kitchen when they have marital problems. Én ismerek olyat is, aki szétverte a konyháját akkor, amikor párkapcsolati problémája volt. So, let's get back here, yeah? De térjünk vissza ehhez a modellhez. Every person, also individually, is ruled by powers from your past and powers of the kind of future which wants to evolve through you. Minden embert, minden személyt a múltban gyökerező története és a jövő felé irányuló potenciálja vezet. And there's another field of power, and this is like horizontal in this model. You will see it tomorrow when we have it on the floor. Ez egy vízszintes modell, amint látják. And on this horizontal line, we are facing a very difficult conflict. És ezen a vízszintes síkon nagyon bonyolult konfliktusokkal találkozunk. Because on the one hand, we as modern persons, mert egyfelől mi, mint modern személyek, emberek, we are called to be truth and faithful to ourselves.
mi olyan helyzetben találjuk magunkat, hogy hűnek és lojálisnak kell maradnunk, igaznak kell maradnunk saját magunkkal szemben. And on the other hand, for those who are not yet totally immune to the sickness we call love. Másfelől pedig azok, akik nem teljesen immunisak annak az iránt, a nyavaja iránt, amit mi szerelemnek nevezünk. We are called by love and sexual attraction into this status of being together, being close, being bound to someone. Egy adott pillanatban ebben a közelségben találjuk magunkat, a szerelemben és a szexuális vonzalomban. You can imagine it like this. This is the axis of I. So you're outside, this and this, you know. Ez az én énem. And this is the axis of we. És a másik tengely az a mi vagyunk. This is an adventure you paid your ticket for when you get into a couple relationship. Ez az a kaland, amire befizettünk akkor, amikor párkapcsolatba kerültünk. You can find different answers, but all of them are difficult. Természetesen sokféle válasz van, de valamennyi válasz nehéz, bonyolult. One answer would be, okay, I'm together with you, so that means there is no I and you and there is no we anymore. It's just us. We are symbiotic. So I was looking for you so long. So yeah, it's just us. Az egyik lehetséges válasz az lenne, hogy azt mondjuk, hogy nincs többet én, nincs többet te, nincs többet mi, csak mi ketten vagyunk. Tökéletes szimbiózis. And what is very important, these are not rational decisions we take. This is also happening. És ezek nem racionális döntések, amelyeket meghozunk, ezek egyszerűen történnek. Another answer would be that of the old traditional marriage. Egy másik lehetséges válasz lehetne az, ami egy hagyományos házasságban lenne, vagy elhangzana. Where you would say there is just a we. Ahol azt mondjuk, hogy csak mi vagyunk. I'm a good husband, you're a good wife. Én jó férj vagyok, te jó feleség. And what this is fixed from the outside. You know, it's very clear. És ez nyilvánvaló, ez tiszta. And being yourself is a sin, mainly. És hogyha magad vagy, akkor ez bűn, legfőképpen bűn. It's very egoistic and there's always some devil, you know, who's doing this. És mindig az egész történetben ott van valahol az ördög is, aki megkísért bennünket, és aki csinálja a rosszat. Another answer couples give without ever reflecting about that and without ever talking about it together and saying, oh, we want to be this or that, would be egy másik lehetséges válasz, ugye, amit a párkapcsolatban élők adnak. This is me and this is you. Én vagyok én, te vagy te. Okay, so now we know we want to be together, we want to be a couple. Tudjuk, hogy együtt akarunk lenni, hogy párkapcsolatban akarunk lenni. But before you get too close toward me and step into my aura over here, de mielőtt túl közel kerülnél hozzám, és itt átlépnéd az aurámat, beérnél a komfortzónámba, let's make one thing clear. Tisztázzunk egy valamit. I will never change for you. Soha nem fogok megváltozni miattad. I put a lot of money in workshops, so I will be true to myself. I will never let this investion hű leszek önmagamhoz, minden pénzemet a workshopokba fogom befektetni. I have my own wishes and my own will, and so when I say stop, you stop. Megvan a saját akaratom, megvannak a saját vágyaim, úgyhogy amikor azt mondom, hogy elég, akkor elég legyen. Good luck. Sok sikert. This would be like a very individualistic and modern way how people try to address it, because there's so much fear to become soaked up by this we. Ez egy nagyon individualista, modern módja a dolgoknak, mert nagyon félünk attól, hogy fölszippant bennünket ez az együttlét, ez a mi. And maybe just become like your parents. És akkor lehet, hogy pontosan olyanok leszünk, mint a szüleink. Where, you know, of course, when the parents divorced and quarreled a lot, very often you have the opposite and people are
amikor a szülők nagyon sokat veszekedtek, vitatkoztak, elváltak, are looking for just a place of harmony, akkor aki egy ilyen családból jön, az harmóniát keres, nyugalmat, and the more harmony you want to force into your relationship, és minél több harmóniát akarsz belegyönszölni a párkapcsolatodba, the more wars you are creating very often. annál több háborút fogsz ezzel generálni. So, Gyűlöletet. one of the questions we will look at in the next 3 days Az elkövetkező 3 napban egy kérdés, amelyre megpróbálunk válaszolni, will be how we can be together with someone, or if we're single, how we can say yes to Aphrodite and the power of love. az, hogyha egyedülállóak vagyunk, akkor hogy tudunk igennel válaszolni a Afroditénak, illetve a szerelem erejének, without totally forgetting the love towards ourselves. anélkül, hogy megfeledkeznénk arról, hogy önmagunkat szeressük, tehát az önszeretetről. When you have couples where you have a feeling they somehow found a balance with this very difficult conflict between being myself and being together with someone. Vannak olyan párok, akikről úgy tűnik, hogy megtalálták azt az egyensúlyt az önmaguk, illetve az együttlétük között. Very often these people, they did not give absolute and categorical answers to this question. Nagyon gyakran ezek az emberek nem adtak kategorikus és abszolút értelemben vett választ erre a kérdésre. They learned to ride their relationship like a wave, and to feel when it's time to be true to myself, and when it's very important to. Megpróbálták, mint egy hullámot, mint egy lovat megülni ezt a kapcsolatot, megpróbáltak úgy evezni, hogy megérezzék, azáltal, hogy megérezték, hogy mikor maradhatnak hűek önmagukhoz, illetve mikor fontosabb az együttlétük. Which brings me to the last point for my lecture. És így eljutottam az előadásom utolsó pontjához. When a relationship develops amikor a kapcsolat fejlődni kezd, the relationship itself becomes an autonomic force. A kapcsolat maga autonóm erővé válik. The relationship itself develops something I also like to call a soul. A kapcsolat maga kifejleszt olyan valamit, amelyet én szeretek úgy nevezni, hogy lélek. You could be together with another woman or another man. Együtt lehetünk egy másik nővel, vagy egy másik férfival. And some things are always the same. De vannak dolgok, amik soha nem változnak, mindig ugyanaz marad. But some things with this person you are with now, they will never be like this again ever in the whole universe. De nagyon nyilvánvaló az, hogy dolgok, amelyek történnek azzal, akivel most ebben a pillanatban vagyunk, soha nem fognak megismétlődni senkivel a világegyetemben. The relationship itself, with time going on, develops a history on its own. Idővel a kapcsolat létrehozza a saját történetét, történelmét. How do you met? How did you get together? Hogyan találkoztatok, hogyan jöttetek össze? Did you fall in love, or was it more something which developed out of friendship? Szerelmesek lettetek, vagy valami más vitt el egy barátságig? Maybe someone was in another relationship. Lehet, hogy egyikőtök egy másik kapcsolatban volt akkor éppen. Then it goes on. Maybe someone wants to live with the other one in one apartment and the other one said for 7 years, no, I'm not doing that. Lehet, hogy szeretnéd, hogy egy bizonyos lakásban lakjatok, de a másik azt mondja, hogy nem, soha nem teszem be oda a lábam. Maybe you have kids together if you're in the right age. És hogyha abban a korban vagytok, a megfelelő korban, akkor lehet, hogy vannak közös gyerekeitek. Maybe you're in the right age, but you don't have them. Lehet, hogy megfelelő korban vagytok ugyan, de nincs gyereketek.
And all this, of course, it structures and it builds your relationship builds its own history with this. És mindezzel a párkapcsolatotok létrehozza a saját történelmét. And sometimes you have two persons and both of them really want the best. És nagyon gyakran megtörténik az is, hogy két ember, akik nagyon akarják azt, hogy a lehető legjobban működjenek a dolgok, but you feel it's not in their hands to create what is happening. És mi úgy látjuk, hogy nem tőlük függ létrehozniuk azt, ami történik. And when a relationship has a history on its own, és amikor a párkapcsolatnak megvan már a saját múltja, you can also see that a relationship has its own potential. akkor látjuk azt is, hogy annak a párkapcsolatnak megvan már a maga saját potenciálja. You look into the eyes of someone, Belenézünk valakinek a szemébe, and maybe you have this feeling that there is something third. It's not just me or you, which wants to develop through you, through the both of you. akkor lehet, hogy meglátjuk azt is, ami egy olyan valamit, ami kettőnk által, kettőnk révén szeretne kifejlődni. On a spiritual, non-material level, we call this love or bonding or whatever you want. Spirituális, nem anyagi szinten ezt szeretetnek, szerelemnek, kötődésnek nevezzük. Because it just develops and goes on when you are together with this person. Mert mindez csak akkor fejlődik, és fejlődik ki, és fejlődik tovább, amikor ezzel a személlyel együtt vagyunk. On a material and biological level. Viszont anyagi és biológiai szinten. And never forget, the evolution did not invent couple relationships to make our life more comfortable. És ne felejtsük el azt, hogy az evolúció nem azért találta ki a párkapcsolatot, hogy az életünket kényelmesebbé tegye. On this very archaic level, it was very simple. One and two come together, and then if they have children, it's a third person is developing out of this connection. Archaikus értelemben véve, két ember összejön, van egy közös gyereke, és ezen a gyereken belül, ennek a gyereknek köszönhetően fejlődik tovább a kapcsolat. What is very important when I'm talking about this, that does not mean there is something we have to develop. Sometimes people say, okay, we have been a little bit older and it's clear, so or we don't want to have kids, but what else do we have to develop to become a real couple? Sokan fölteszik azt a kérdést, hogy oké, hát egy kicsit már idősek vagyunk ahhoz, hogy gyerekünk legyen, de mi mást szeretnénk potenciálként továbbfejleszteni, hogyha meg akarunk maradni párkapcsolatban. This what might wants to develop can be something very personal and not something which is like for the whole world or some project you can make money off or Ez a valami, ez lehet valami kifejezetten személyes, nem valami olyasmi, amivel pénzt csinálunk például. It's just the feeling that there is a third thing which wants to develop and who takes you and me in service to develop this. A puszta gondolata, hogy van egy harmadik entitás, aminek a fejlődéséhez szükség van rád és rám. And when this, you could not say if it's true or to whom this applies. To whom this applies? It applies. Okay. Yes, sorry. Okay, köszi. Igen, tehát akire ez vonatkozik, szétakadtam el egy kicsit. These are the people who still know that they don't decide by their own, but they are somehow
moved by the gods, which are still in us and around us. Ezek az emberek azok, akik úgy vélik, hogy nem önmaguk, nem egyedül döntenek, hanem segítik őket, illetve döntenek helyettük az istenek. Köszönöm. Thank you. Yeah, köszönöm. Is it Hungarian? Köszönöm, Hungarian. Okay, so I'm always mixed up, so don't, yeah. Thank you, it took a little bit longer. Köszönöm szépen, egy kicsit hosszúra sikerült. So this was my spontaneous lecture. Ez volt az én spontán előadásom. Yeah, and now I like to see if you have questions or if you want to fight with me about this or that. Ha valakinek kérdése van, vagy ellent akar nekem mondani, ebben vagy abban. Yeah, so that's we just have some kind of open question answer. Yeah. Egyszerűen csak egy nyílt kérdezfeleleket tartsunk. Bocsánat, itt a végén nem értettem, hogy mire vonatkozott, hogy amiatt, hogy a szavak nem tudtam, hogy fordít. Nem, tudtam, csak nem értettem, hogy mit mond. Én sem értettem, hogy azokra az emberekre vonatkozik, akik az Istenre fogják, de mi? Az valahogy a fordítás. So what is actually what these people in your last but one sentence you said that these are the people who believe or who feel that they are not the ones to make the decisions, but the gods are somehow intervening. Yeah. What is the people, or what is these people are? And so what is exactly about this? What are these decisions about? Or what kind of decisions are these? It's or something like that. Let me say, like, I cannot say it in one sentence. Erre nem tudok egyetlen mondatban válaszolni. Recently I fell in love with the word gods or God. Nemrég beleszerelmesedtem abba a szóba, hogy Isten vagy Istenek. It's a wonderful word for therapy with modern people. Gyönyörűséges szó, amit a modern emberekkel való terápiában használni lehet. My first book I wrote has the title God's Movement into the Eye. Az első könyvem, amit megírtam, ez a God's Movement to the Eye. Into the eye, a movement. No, into the eye, into the as ego, the ego. And Okay. movement, like when you change apartments. Yeah. Tehát az Istennek, vagy Isten beköltözése az énbe. Modern people basically look at their life with a self-concept of I am God. A modern ember a saját életében úgy gondolkozik, hogy én az én életemben Isten vagyok. Some strange disease is coming, so not long ago, for example. És akkor jön valami betegség, ami ugye nemrég bekövetkezett, a pandémia. And of course, every politician says, we will win the battle with this, we are smarter than this coronavirus, for example. És akkor mi azt mondjuk, hogy megnyerjük a harcot ezzel, mert okosabbak vagyunk, mint például a koronavírus. You have a problem with your husband or with your wife, and of course people come to visit your practice and say, we have a problem, okay, we have to work. Van egy problémánk a férjel, feleséggel, és akkor jönnek látogatók? Elmegyünk terápiára. Ja, elmegyünk terápiára, és akkor ott azt mondják, hogy ezen dolgozni kell. Because we have the deep self-concept that we can achieve everything we want to. Mert megvan bennünk az a mélységes meggyőződés, hogy mindent el tudunk érni, amit akarunk. It's not the one God, or when I say the gods, like in this old Greek antique idea, which govern us. It's me. Nem az Isten vagy Istenek, mint az antik görög mitológiában, azok, akik bennünket irányítanak, hanem én vagyok. So, I love to make people angry with these words of gods, because
it has a lot of therapeutic quality. Szeretem feldühíteni az embereket azzal, hogy az Isten, illetve Istenek szót használom, mert nagyon terapeutikus hatása van. And on the other hand, it has a lot of therapeutic quality because it takes so much pressure from us. Ugyanakkor pedig terapeutikus hatása van amiatt is, hogy a feszültséget leveszi rólunk. Nagyon sok feszültséget levesz rólunk, elvesz tőlünk, nyomást. No one here of us created his or her own feelings. Az itt ülők közül senki nem hozta létre a saját érzelmeit, nem ő maga hozta létre az érzelmeit. They come to us, they visit us. Ezek csak úgy eljönnek hozzánk, meglátogatnak. Of course you can do a few things with them, you know, if the sun is shining and you say, okay, I'm staying in the basement the whole summer, your feelings might be a little bit dark. Yes. Hogyha kint süt a nap, de mi úgy döntünk, hogy a pincében töltjük a nyarat, akkor ezek a feelingek, ezek az érzelmek, ezek eléggé sötétek lehetnek. So my central perspective on human beings is that we are miracles who didn't make themselves. Az emberi lényekről az én véleményem az, hogy olyan csodák vagyunk, akik nem önmagunkat hoztuk létre. Tehát nem mi hoztuk létre önmagunkat. And for me this is also the point where a kind of spiritual perspective begins. És itt kezdődik nálam a spirituális perspektíva is ezzel. Which starts in the knowing experience that there is something which is bigger, which is stronger, which is bigger than me in my will. Kezdődik azzal a tudattal, azzal a tapasztalati tudással, hogy van valami, ami fölöttem áll, ami nagyobb, mint én. And couple relationship teach you this spiritual wisdom. We don't. Sorry. És a párkapcsolat pont erre tanít meg bennünket, hogy van valami, ami nagyobb, mint mi magunk. We tend to hate this insight as modern people because we are used to. We have the feeling we have a right to get what we should get. És a modern ember nem nagyon szereti ezt a köldöknéző, vagy magában néző introspektív gondolatot, mert mi azt mondjuk, meg vagyunk győződve, hogy jogunk van ahhoz, hogy önmagunk legyünk. And so God is just a metaphor, a very old and traditional metaphor, and we all have still like a feeling for this, a very old metaphor for these powers which are stronger than we are. Tehát az istenség az csak egy metafora, egy hagyományosan élő metafora, amely azt jelzi, hogy van valami, ami erősebb, mint mi. And my experience as a psychotherapist is that when we start to respect these powers and also see where do they want to take me, what do they want to tell about me. És pszichoterapeutaként, amikor elkezdjük tisztelni ezt az erőt, amikor látjuk, hogy mit akar velünk, merre akar bennünket elvinni. Very often people have the chance to live a life with a little bit less stress, which is the most important symptoms of our social feeling nowadays. Néha szeretnénk az életünket stresszmentesebben leélni vagy élni. Ez a stressz az egy szimptóma, mindannyian élünk vele. I give one last very practical example for this. Gyakorlati példát mondanék. Imagine you have a real huge problem in your life. Képzeljük el, hogy van egy nagyon nagy problémánk az életben. And the usual way nowadays is you look into the mirror. És manapság a bevett szokás az, hogy tükörben nézünk. And you say, you did wrong, you fucked up, you... És azt mondjuk, hogy ezt elszúrtuk, ezt elpasztuk. And you say, how shall I decide, for example, if there's anything to decide, what shall I do? És föltesszük a kérdést, hogy mit tévő legyek, hogyan dönthetem el azt, hogyan tudom, hogy mit kell eldöntenem.
And then imagine another scenario. Egy másik lehetséges forgatókönyv. Someone has a huge problem. Valakinek nagy problémája van, nagy gondja. And you just light a candle for this problem. És egyszerűen csak gyertyát gyújt ennek a problémának. And you can just feel it in your body, what this sometimes means. If you just light a candle and say, okay, I hope it will be good, but I feel it's bigger than me. And if I really try to force it down, I won't get it. Tehát érezzük ennek az erejét, amikor gyertyát gyújtunk, összetesszük a kezünket, és azt mondjuk, hogy hiszem azt, hogy jó lesz, és engedem ezt az érzést elhatalmasodni, nem akarok feltétlenül semmit tenni ellene. But the people who still light a lot of candles at the church here, don't attend these workshops very often. De természetesen azok, akik a templomban gyertyát gyújtanak, nem nagyon jönnek el ezekre a workshopokra. Yeah. So these are just a few words. Tehát egy néhány szóban válaszoltam. I would be curious. I mean, if a relationship if the emotional aspect of a relationship is not really something that we can base a relationship on, and clearly the institutional aspect of relationships today are not really also a basis of building something common, then what would be some, I don't know, some healthy ways of doing? Because from where I'm standing, it seems that it's purely a practical thing. Yeah. Ez egy kicsit hosszúra sikerült, úgyhogy ha lefordítaná magát magyarra, megköszönném. Tehát, hogyha van a modern kapcsolatok igazából nem, tehát hogy a kapcsolatot nem tudjuk alapozni arra, hogy az érzelmek, és se az institucionális részre nem tudjuk rátenni, hogy férfi-nő házasság, akkor igazából mi lenne egy közös, egy jó fajta hozzáállás, vagy milyen pozitív példák vannak, amelyek így lenne vezetni egy ilyen közös potenciálhoz. So any positive examples leading to such a Yeah. So maybe there's one misunderstanding, or maybe I did provoke a little bit too much. Lehet, hogy van egy kis félreértés, illetve lehet, hogy túl provokáltam a hallgatóságot. When I talk about love and I said in the old traditional world they would not have based a relationship on something which is such fragile as love. Tehát elmondtam azt, hogy a régi világban hagyományos értelemben vett párkapcsolatot soha nem építettek volna valami olyan törékenyre, mint a szerelem, szeretet. But we have no other choices. De nincs más választásunk. What else? If you tell your girlfriends this is not good. If you want to have a recipe for being on your own, tell your girlfriend, oh, this is very practical and yeah. No, it's not we decide on what we base, like the basis of a relationship is decided by a mixture of human biology and human culture on a certain historical level. Tehát emberi biológia és kultúra az, ami eldönti ezt az alapot, amire épül a kapcsolat. We don't have anything else instead of this free little bird called love, which comes and whispers to your ear, and semmi egyebünk nincs ennél a kismadárnál, ami csiripelve odajön a fülünkhöz, és ott trillázik.
that's not everything. Of course, there are also pragmatic things people are thinking about. Yeah, természetesen vannak pragmatikus dolgok is, amiket az emberek fontolóra vesznek. But in generally, we are sentenced by like the where you say the historical point where we are standing to base our relationships on love. De arra vagyunk ítélve, hogy a kapcsolatainkat szeretetre, illetve szerelemre építsük. And of course, collectively we are still learning how to do this. És kollektíve még mindig tanuljuk, hogy hogyan csináljuk ezt jól. The answer of what does it mean? How do we live in a relationship like this? It's not clear. It's just giving by the way we are living and loving. Ahogy élünk és ahogy szeretünk, az adhatja meg a választ erre a kérdésre. Maybe in 100 years it will be changed again. Yes. Lehet, hogy 100 év múlva a dolgok megint akkorra megint megváltoznak. I mean, at the moment you see the strategies of changing it. Pillanatnyilag a változás stratégiáit látjuk. Many people nowadays, most people nowadays are meeting via the internet. And sometimes they had like some kind of personality profile, and then some algorithm says, oh, this is a good match for you. Mert ugye ma mit látunk azt, hogy az emberek az interneten párkapcsolódnak, ugye mindenki megkreálja a profilját, és akkor van egy algoritmus, ami azt mondja, hogy ez számodra a megfelelő partner. So far, I cannot see that we pull the heaven down to earth with these algorithms. És hogy őszinte legyek, nem látom, hogy ez az algoritmus lehozná a csillagos eget a földre. But we don't know where the future is heading. De nem tudhatjuk, hogy merre mutat a jövőnk. And right now we're just standing there, and this is all we have. És ebben a pillanatban itt állunk, és ez van. And when you take this, it also means that each of us is called by our life to give your own answer to these questions. És mindegyikünktől elvárja az élet, hogy megadjuk erre a kérdésre a saját válaszainkat. Without knowing before what is right or what is wrong. Anélkül, hogy előre tudnánk, hogy mi a jó és mi a rossz. This comes into our work when my father is talking about an adult psychological perspective toward life. Az édesapám például a felnőtt perspektíváját ról beszél, azt tanítja, arról beszél. In the past, the priest would have told a couple, if you behave right, you're in God's hand and you will be safe and everything will be right. Régebb ugye a lelkészek, a papok azt mondták, hogy ha jól viselkedtek, akkor minden jó lesz és igaz életet fogtok élni. But stick to this catalog of holy rules. De be kell tartanotok ezeket a szabályokat, szent szabályokat. And there's not a lot of fun involved in these rules, you know. És azokban a szabályokban nincsen semmi szórakoztató, semmi muris. We outlived this catalog. We cannot go back there. Mi már túléltük ezt a fajta listát, szabálylistát. So, nem tudunk oda visszatérni. We are living without catalogs and clear rules. Úgyhogy nincsenek tiszta szabályok, nincsenek listák. And this means that being together with someone, living with someone, also is in a very personal and private way your personal and private adventure of the two of us, of you, you know. És hogyha valakivel együtt él az ember, akkor ez mindkettőnek a magán kalandja. Magán személyes kalandja. If I use big words, I would say you give a decision, or not a decision, a commitment to each other to sail into the unknown together.
El lehet köteleződni abban, hogy az ismeretlen felé haladtok együtt. But the problem is not many people want to hear this. De a gond az, hogy nem sokan szeretik ezeket hallani. You can make much better money if you say, go to this workshop and your marriage will be healed and your problems will be solved. Sokkal jövedelmezőbb azt mondani, hogy menj el erre a workshopra, és akkor a házasságodnak minden problémája meg lesz oldva. But I cannot solve my problems on my own in my life, so I cannot subscribe this kind of psychological medicine. De én nem tudom megoldani a saját problémáimat, a saját házasságomnak a gondjait, úgyhogy az ilyen fajta receptekben nem hiszek. Okay. I have the feeling it is time for a wonderful spring night. Azt hiszem, hogy eljött az ideje egy gyönyörűséges tavaszi estének odakint. For those of you who will be here tomorrow at the workshop for the next days, azok, akik az elkövetkező napokban itt lesznek, jelen lesznek a műhelyen, I'm very thankful for you being here already this evening, and so we have some more time also for these personal adventures. You might like to share, or maybe not after this evening. I don't know. Szeretném megköszönni már azt is, hogy eljöttetek ma este erre az előadásra, és remélem, hogy az elkövetkező napokban is együtt leszünk, és megosztjátok azt, amit szeretnétek, illetve lehet, hogy a ma esti előadás után egyesek lemondanak arról, hogy még bármit is megosszanak. And to the others, I'm very thankful you spent this evening here with us, and maybe if you like to, we meet someday again over here. Yeah. És aki csak a ma esti előadásra jött el, annak is nagyon szépen köszönöm, és hát ha még viszont látjuk egymást. Köszönöm. Köszönöm.